Elkezdjük a bemelegítést. Az első és legfontosabb célunk az tényleg a vízbiztosságnak a kialakulása, hogy ne ijedjenek meg, ha például strandon véletlenül belepottyannak a vízbe. Illetve nyilván az órán megjelenik a teljes testnek az átmozgatása, ezzel a mozgásfejlődésüket is elő tudjuk segíteni. Elmentünk vadászni, elnőtte, ezt hazavitte. Maga a vízben levés az egy nagyon aktív szenzoros folyamat, hiszen ugye érezzük a bőrünkkel a vizet, látjuk, ahogy csillog, halljuk, ahogy pancsolnak, és ezek elősegítik az idegrendszernek is az érését. Nem alapozunk a búvárreflexre, sosem történik nálunk a merülés ilyen hirtelen vagy reflexzerűen, hanem ez egy nagyon tudatosan, jól felépített folyamat. Már 3-6 hónapos korosztályban is elkezdjük az úszásnemeknek az oktatását, de itt nyilván ez még csak passzívan történik, a szülő mozgatja át a gyerkőcöket. Kettő év felett ott már aktívabban részt vesznek a gyermekek az órán, és már komplexebb készségfejlesztő feladatokkal is társul az óra. Először az államnak a fejét! Nagyon jó látni, ahogy hétről hétre fejlődnek a gyermekek. Például egy nagy sikerélménynek tudom be, amikor egy nagyon víziszonyos gyerkőc első alkalommal alig mert bejönni a vízbe, viszont 3 hónap után eljutottunk oda, hogy már hosszan és mélyeket merült. Ez a vízi elda, ezt nagyon szokták szeretni a gyerekek, már egészen picikorban is szoktuk használni. A babák még csak forognak rajta, tehát kúsznak, később másznak, a nagyok pedig már befutnak, beugranak, ez az egyik kedvenc eleme az órának. A babaúszás a kedvenc közös programunk a héten. Egy jót alszik az edzés után. Az otthoni fürdésnél is egyáltalán nem zavarja, hogyha a szemébe, fülébe megy a víz. Ez a hajmosást is megkönnyíti. Hát azért a vízben levés, meg pláne a merülés, a merítés az egy nagyon fontos bizalmon alapszik, és azt gondolom, hogy a szülő és gyermek kapcsolatot is megerősíti, és nagyon jó látni, amikor így a szülő és a gyermek között kialakul valami varázslat. Például, amikor hátul lebegésnél a gyermek rámosolyog az anyukára, és a szülő visszamosolyog rá, tehát látszik, hogy megvan az a bizalom, és ezek nagyon megható pillanatok.